Nos hát, sziasztok! Ismét folytassuk innen a Kingdoms of Amalur reckoningot. Sikeresen megöltük a szörnyecskénket. Pillanat, csak nézzek egy időt. Jó. De ezt elveszük tőle. Jó. Na akkor... itt hova lehet menni vajon? Sehova? Ja, ez itt csak egy ilyen izé volt. Na, oké, szóval akkor most mehetünk tovább. Csak futok közben. Ezt is lehetne, hogy használni. Agárt megijedt. Nem akarsz mondani valamit? Nem akar mondani valamit, jól van. Na, akkor... van célpontunk, hogy hova kell menni? Ide. Delag, még mindig Delagba kell menni. Ja, ennek a végén lesz az a fő boss, azt hiszem. Ajaj, akkor oda kell nekünk... ilyenek kellenek, de úgy látom van egy pár, úgyhogy jók leszünk. Hoppá. Kéne egy ilyet benyomni rá. Nem áll, hagyjál békén. Ez egy jeges. Az igen? Harvest. Hát te meghaltál, öcsém. Az igen. Milyen süpkája van, meg papucsa. Te is meghaltál. Jó van, ezek így lefrízeltek. Nincs töltőm. Nincs töltőm. Nem jó. És fétem sincs, a franc. Ja, mert megöltük a nagy szörnyet. De hogy vagy már megint itt? Nem értem. The theater of fate. I never thought I'd see it. Jaj. Mi van itt? Azt a betyár. Na várjunk, kezdjük innen mondjuk. Nagy tenger van alattunk. Fel lehet menni. Itt meg vízesés, meg ilyen falu. Tök jó. Gondolom, oda nem akarunk leesni. És szerintem oda fel kell mennünk. Oh! Ambush! Na itt kéne egy ilyet csinálni, csak most nem tudok pont. Hát mindegy, akkor nem csinálunk. Szervusz. Szia. Jó, már nem érdekelsz. Jó, hagyjál békén. Nem ezt akartam. Jó, mindegy. Ez hova rohan amúgy? Ez rohan. Mindegy. Hogy miért nem tudunk futni? Mindegy. A sors színháza, vagy micsoda. Theater az az. Jöjj, már bent van. Na lássuk, akkor mi rejtőzik ide bent. Ja, itt kell felmenni. Tjúha, igen érdekes ez a hely. We fate weavers never fully understood the power of this place. Sohasem értették az erejét. Seems there's a lot we don't understand. Helynek. Aha. Gods, I should have brought another bottle. Niszkaru. Ja, az egy ilyen nagy szörny. Meg kell majd ölnünk. Viszont előtte mindenképp egy ilyet benyomunk, és valami olyan potit, ami magic, de még nekem vagy Ice Base, ilyen kell. Na.
Na, mi történik? Szervusz. Most miért ég a kardom? Nem kell. Ugye ez csak Blood Hunter, ez nem a fő. Most ég valamiért a kardom. Átcserélődött a izéje, vagy én raktam rá valamit? Nem, hát freeze van. Ja, van fire damage, meg freeze damage. Aha. Ja, hogy így váltakozik. Ez tök jó. No surprise in this Skaru found its way to this place of power. Everything about these ruins is dedicated to this room. And at the center of it all is the Destiny Stone. Sorskő. With it, the Fae taught the Fate Weavers the answers to the deepest mysteries of fate. Put your hands on the stone, and maybe we can find answers to your own mysteries. Jó. Just put your hand on the Destiny Stone. It'll show me where you fit into the tapestry of fate. Rá kell tenni a kezünket. Jó, de nem érdekel, és akkor megmutatja a sorsunkat. A sorsunk unwritten. Szóval nem tudhatja senki. Ó, mik ezek? Ez kell ilyen 30, nem kell inkább. Egy jó özé kéne még, bow. Nyíl. Félek. Ajaj, ilyen kék micsodák jönnek belém. Meg forogtam is. Szevasz. The Destiny Stone came apart at your touch. And all around you the tapestry of fate, unweaving Most itself. kőpapírról lóztál magaddal, vagy mi? And there at the core was the Codex of Destiny. The wisdom that the Fae used to help the first Fate Weavers understand the nature of the weave. Don't you see what this means? Nem. Eltörtem a... Nem. Yes, it is. And from what I can tell, you're the one changing it. With every breath, you're changing how lives begin and end. Persze mi vagyunk a izék, a újszülött istenek, és mindent meg tudunk csinálni, igen. That's got to mean something too. But I'll be damned if I can read this thing. Megállítottam, nem, amúgy nem. As dangerous as an open flame. You could help people or destroy them entirely. Hát mi When you get segíteni fogunk. involved, there's no grand cosmic plan. Only freedom and all the dangers that come with it. And that means I owe you... Wait. What's that? Valami jön. 60 FPS. Ajaj, hogy hívják ezeket? Tutuka. Oha, szervusz. Hogy hívják ezeket? Tuátán, azaz. Na figyelj, kombó. De hagyjál békén. Most miért tüzes a kard, vagy mi ez a két cuccosom? Mondjuk mindegy, jó ez nekem csak. Most én hol vagyok? Várjunk csak, mert nem látom magam. Ja, ott vagyok lent. Hagyjál már békén, te! Aha, szóval védeni is lehet. Ó, hát így könnyebb a játék. Sose használtam védekezést amúgy. Pajzsal. Szevasz. Várjál, mert nekem kell ebből, nem kell ebből. Who are you? How do we know you're not working with the Tuatha? Hát ja, ki vagy te? I don't care if you trust me. I'm much more interested in your friend here. Ezeknek a kardjuk nagyon jó. Na, beszéljünk. Ellen sír vagy ki. I'm beginning to think that these Tuatha don't like you. Now why do you think that might be? After all, someone who can change the fate of the world, who wouldn't want you? I'm not sure, but they're very well informed about your location. They came straight here from Didenhill. But they're not nearly as interesting as you.
especially Agárti now that imádkozik a they're dead. háttérbe. Now it's my turn. Why are you here? Miért ők itt? Tudnak rólunk a tuáták. És most megkérdező, hogy miért vagyunk itt. Jöttem megérteni a sorsom. Ha! Knowing the future is for fools. Who reads the end of a book before its time? Save your attention for the present. Like that codex you found? Our scholars thought those were all gone from the world. But you're just full of surprises. Good luck understanding it. That's Fey knowledge. They don't even have a written language. The stone is simply embedded with what they know, unseeable to mortals. Ha szóval hétköznapi emberek nem láthatják, ami benne rejlik a kőben. Hogy tudom megérteni, vagy mi legyen inkább ez. Normally, I'd suggest looking in Isa, but the Fae are not fond of unexpected guests. But don't look so sad. There's still hope. When you're ready, meet me at the House of Ballads. Be on your way. A House of Balladsba kell menni, nem már. De várjál, még akarok kérdezni. Something on your mind? Igen, ne fuss el. Azéről. Tuátákról. The Tuatha are a radical sect of Fae within the Winter Court. Led by Gadflow and his insane rants about their new god. They've taken power and declared war on mortals. They use raw prismia to enhance their power, and their devotion borders on madness. But the most terrifying thing to the Fae is simply the fact that their siblings have changed so completely. Jó, akkor ennyi. Szevasz. Na, akkor még beszéljünk Agárt barátunkkal. Mi a helyzet? We can't trust her. Never met a Dokkalfar who'd give me a straight answer, even with a sword at their throat. Hello, én is Dokkalfar Present vagyok. company accepted, of course. But she wasn't wrong about that codex. Just be careful doing anything she suggests. Azt mondja, hogy nem bízhatunk Meanwhile, we benne. can't just ignore the Tuatha that are tracking you. We need to do something about them. She said they came through Didenhill, didn't she? They don't belong in these lands. So they probably left a trail wide as an Eden's backside. Nem Meet voltunk me ott there, már. and we'll track them down. Maybe we can find out why they're after you, or at least how they can find you so easily. I've got some final rites to perform before I leave this place. Good luck. Remek. Into the light. Quests. Meet Agárt with Didenhill, join Elin Shear. De még vannak itt pár küldetéseink. Mondjuk ezt csak vissza kell menni. Reméljük már újakkal nem találkozunk egy jó darabig itt. Jó, akkor ez nem az volt, amire gondoltam, küldetés. Old Friends, kaptunk új küldetést. Ja, nem. Jó, akkor visszamegyünk Didenhillbe. Vagy... New quest. Annyi questet ír itt a csém. Itt Agárt in Didenhill. Ja, itt kellett volna leugranunk a többi ogréra, vagy mire. Ezt úgy bírom, ezt a kőnyitogatást. Ilyen otthonra kéne nekem. Hoppá, jó, hogy nem ugrottam le. Mi van itt? Semmi. Azt hittem kigyulladt a seggem, de nem. Jó van, akkor ezt is megtudtuk. Hát nem tudom, én ismerem a történet végét, de én eleinte nem bíztam meg benne. Mármint ebbe a... Elin... Hogy hívják ezt? Elin Shearbe nem bíztam meg. Olyan túl szimpatikus lett nagyon hirtelen. És hogy miért nem tudjuk. Szóval most nem bíznék meg benne. Hogyha először játszanék, és amúgy se bíztam meg, amikor először játszottam. Jó, akkor most elvileg el kell mennünk leadni vagy 5 helyre a küldetésünket. 3 helyre biztos. Plusz még 2-t kell felvennünk.
Viszont szerintem Dyden Hill-t azt már felfedeztük. Nézzük meg. Itt mi van? Avis Cincins Zoo. Holstad. Ja, ott van Dyden Hill, akkor azt már felfedeztük. Akkor jó, oda megyünk. Csak először itt ezeket leadom gyorsan. Szerbusz, megvan akármit is kértél. Nem őket a fajtot? I was sent to recover artifacts of importance, not simple weapons. Szép a Templars arcod. are going to think me a fool. How am I to return to them with these? Nem tudom. There's like to be more dignity in returning empty-handed rather than bringing back such a small trinket. If you want them, they're yours. Ja, megtartottuk. And I suppose I promise compensation in return for your service. I can't say I'm happy about it, but here's your coin. Now, leave me be. Ezt úgy bírom, ez a Dark Souls-ba is volt, ez a Leave Me Be. Hagyjál. És mit kaptunk tulajdonképpen? Ilyet? Hogy ez micsoda? Nem hiszem, hogy ezt... De azt kaptuk. Remek. Na, akkor... Mi vannak a questek? Quest? Bring news és children keep, return the brother halt. Akkor most ezt nézzük meg. Innen vajon el lehet-e menni oda? Megnézzük. Ha nem, akkor még máshova. Jó, ide szép. Jó, még ezt is fel kell majd fedeznünk, ezt a helyet. Ez most hirtelen nem is tudom melyik csapatnak, vagy mi az klánnak a dolga. You have come. Jó, nem érdekel. Itt lesz, nem? Talán. Haxi. Megnézzük, hogy itt lesz-e. Valamiért nem fut folyamatosan. Nem tudom. Ott is van egy küldetés. Nem áll. Miért nem futsz? Várjunk csak új üzét. Ez micsoda amúgy itt ez a valami? Új valamit fedeztünk fel. Jó, azt leadjuk, aztán elmegyünk, mert még nem vagyunk jártasok itt. Azért ezt kilútoljuk, hogyha... Na, végig megy? Ez az. Breaking and entering. Jó. És ez hol van? Ja, neked kell leadni valamit. Oh, how I pray my ears deceive me then. So it is true. The doubt in the back of my mind that was clawing its way forward is now here upon me. Thank you. Now I won't have to wonder any longer. Go in peace, child, and leave me to my prayers. Remek. Another day, another blessing. Ez nem Gorhardba voltam úgy? Csak úgy kérdezem. Mindegy. Jó, viszont akkor kell nekünk quest. Warden Bridge. Ez hol lehet? Itt van a Warden Bridge. You must reach Warden Bridge. Innen át lehet menni, nem? Nézzük meg. Elvileg innen át lehet menni a Warden Bridge-be.
Jaj, de akkor tömérdek mennyiségű quest lesz még mindig. Itt is van valami falu, azt sem tudom, ez micsoda, vagy ház, vagy mi ez. Nem baj, elmegyünk a Warden Bridge-be. Az úgyis fontos. Hű, majd amikor megjelennek a nagyvárak. Warden Bridge után kezdődnek majd el. Meg majd innentől kezdődik el igazán a történet. Eddig csak ebbe az erdős részbe jártunk. Aztán lesz itt sivatag, nagy erdő, kis erdő, pók. Minden lesz itt, kérem szépen. Hol van a másik? Nem vesz észre? Az igen! They never saw it coming. Nagyszerű. Valamit megittam. Fú, Istenem, ez a sok hely. Én ebbe... ezt nem is tudom, hogy tudtam én végigvinni ezt. Én most persze 100%-ig végig szeretném vinni. Ott van a Warden Bridge. Valaki lát. Szevasztok. Itt kezdődik az egész történet, itt jönnek át a hídon a katonák, amikor jön Get Flow. Ez szép hely amúgy. Tán itt van. Just walk with your damned eyes shut. No, you look around. És akkor ide vajon el lehet jönni? Reach. Really look. Akkor reach-eljünk, Warden Bridge. Ez mi volt? Warden's Bridge, oké. Hoppá! Azt a betyár, mi ez? Nehogy meghalljon nekem itt az én. Egy Lordstone, bocsánat, ezt én felfedezem, hogyha nem zavart titeket. The forest you call Dalentarth was ruled by Isa. The god king fostered communion, a sharing. The mortals heeded the fae followed the natural with the divine and became a nature. Érte nem vagy enemy. Another? 3 not enough? Nem. De nem veled akartam beszélni, ha jól sejtem. Jó, nehezé, győzitek már le gyorsan. Akkor segítek én is. Well, a familiar face. Jó, még akkor nem akarok veled beszélni. Akkor megvan ez. Akkor megyünk a Dyden Hillbe. Az előrébb van, igen. És akkor majd jövünk ide egyenlőre még. Hű, még nagyon sok quest van előttünk, hogy idáig eljussunk. How are you? Hát itt van Agart, vagy ez ki ez? Ez nem Agart. I don't know how you survived, but I am glad you did. Thanks to you, there hasn't been an attack in a while now. Na, köszönjük szépen. Mitharu Ezé, Witcher, itt van. Akkor menjünk be az innbe, fogadóba. Ah, the castle. Jaj. This tells me that your tavern will be a part of Loch Dyden for decades to come. Na, itt It's your fault that I can't pay my tab, you know. I wasn't ever supposed to come back here in the first place. I've spent the last 20 years knowing what fate had in store for me. And then you... Damn it. I thought I had my life figured out. Jaj. I know. It's just... I wasn't always the man I am now. In my youth, I was quite the warrior. Harcos I volt, fought beasts fiatal the korában. size of trees, was celebrated by mortals and Ember fair méretű When szalmazsákokat I was initiated gyapárt into the le. Fate Weavers, I thought it was a reward for my good deeds. The first time I saw my own fate, I realized it was nothing but a curse. Átok volt a sorsa. My own death, of course. Saját halálát But not látta. a hero's death as I had always dreamed. I was going to die alone and unknown, killed by an Etin and used for stew. It was a terrible end.
but I knew it was part of fate's greater plan. Bűzöleg a Then you hónaljamat. came and changed that future. You stole my part in the tapestry. I was at peace with knowing the worst. But what do I do now that there's nothing to know? Hát, mi legyen? Bíz benne. I don't doubt your intentions. Just realize that we Fate Weavers have long accepted that the reason for some things were beyond our understanding. Not everyone would trust your intentions or your foresight. Your freedom means living with a lot of responsibility. I can't help you with that, but maybe this will help lessen the other dangers you face. Take it with my thanks. Remek. Spirited ring vagy mi? Spirited ring. Why, I once tracked the Yeth of Avgrun on a moonless night by smell alone. Fey or not, I could have tracked those Tuatha sober. They've set up in a cavern north of town, complete with some way of scrying your location. That's how they found you so easily. I have a plan, but it'll take the both of us to work. These soldiers were sent out with one purpose: finding you and making sure you stay dead. Everything else, the Well, Arden, Hughes, have all been collateral damage. They're using something big to track you. They call it the Eyes of Tirnoch. Smash it, and they won't be following you anymore. The main entrance is heavily guarded and will require a strong attack. The other route is trapped. It'll need a subtler approach. Nagyon belementünk. Hát menjünk inkább, lopakodjunk be. Good, good. I'll charge in the front and get their attention. Ja. You slip in and smash the Eyes of Tirnoch. Remek. That way we'll make sure they can't escape to report back to whoever sent them here. Good luck. Na, tehát akkor Tirnoch szemével figyelnek minket, és most majd össze kell... Mi volt az óhó? Úristen. Össze kell zúzni. I'd love to chat, but don't we have more pressing matters? Mit akarsz még, vagy mi? I don't have an answer for that. I can't imagine what about you made Gadflow send his troops across the continent. His army is locked in a siege in Cluricon, but small groups sometimes make their way to Erethal. I don't think they've ever been this far inland. Ja, Cluriconban vannak. De mit akarsz még? Don't we have more pressing matters? Mit kérdezzek még tőle? Semmit nem lehet. Ezt nem akarom. Let's track down some trouble. Akkor úgy maradsz. De... Quest. Hunter Speed. Ja, hogy ezért követni kell. Na, szia! Eladnék pár dolgot. Plague's put my own grey in the healer's care, but we're open nonetheless. Right then. Nem lehet vásárolni? It's odd. The boggarts cleared out not long after you showed up. All right, all right. Na jó van, all right. Akkor ne vásárolj, mi ez a villager? We'd hunt in these woods. Itt mi van? Itt ilyen szép dolgok vannak. Remek. Na ez hol lesz olyan? Úristen, ez itt van a balád. Itt se voltunk még, nem? Tehát körülbelül a középső rétegekben voltunk, tehát itt fent nem voltunk még sehol, meg lent se voltunk még sehol. Nagyszerű. Remek. Did you hear? Thaddeus dead of the plague. Hol kell kimenni? Ja, ott kell kimenni, jó van. De most miért tüzes a kardom, vagy mi? Legyen már jeges. Mindegy. Most hova kell menni? Kolis? Zéve, hova kell menni? Quest. Hunter Speed. Az hol lehet ez a Hunter Speed?
Mission, Warden Bridge, Star Camp. Nem tudom hol van, úgyhogy először elmegyünk ide. Hova menjünk először? Menjünk Elin Shearhez, House of Ballads. Ja, megnézzük mit akar. Aztán következő részben megyünk a Warden Bridge-re, hogyha nincs több mondani valója. Ezt nem szeretem, ezt a helyet nagyon nem szeretem. Ha, itt is van új küldetés, nem áll? Mennyi küldetésünk van? Jó, most nem érdekelsz minket, most ezért érdekel. Glynal, fel kéne menni az összes küldetést. Just like in the tales. Intriguing. Why would such a thing... And here I was beginning to think that you'd never show up. This is Glynal, lore master of the House of Ballads. Give the codex over to him, and he may have your answers. Jó, hogy neki kell adnunk a kódexet. Lore Master Glynal has devoted centuries to the study of lore and ancient fae stories. Aha. The codex you found isn't just any lore stone. Just talk to him, and I'm sure he'll be able to shed some light on the issue. Be on your way. Aha, szóval ő olvasni tud ezekből. You must be Lady Shear's friend. Hogy néz ez Speaks ki? very highly of you. An occasion rare enough to be worth recording in its own right. But let's see this codex. The fabled Codex of Destiny. When the Fate Weavers formed their order, our High King gave his own wisdom to assist them. To have such knowledge in your hands is a tremendous gift, but why did it reveal itself to you? Nonsense. All children of dust have a story that is written before you see your first dawn. Now, I can only make out some parts, but this is odd. The Codex speaks of an exception, a void, an end to the endless. This is simply too much. The High King would never pawn such absurdity off as wisdom. I'm sure you think it is. I fear you must have been taken in by a forgery. A perfectly created one, perhaps, but a forgery nonetheless. But this codex speaks of impossible things, changes to fate, death of the immortals, and other heresies. To ascribe these lies to the High King would be... I'm sorry, but I must ask you to take it away. I will have no part in these lies. Azt hiszi, hogy hazugságok vannak benne. Hogy azt látta, hogy nekünk nincs sorsunk, és akár megcsinálhatunk, nem halunk meg, stb. Is there a meaning to it? Only its author could tell you. Remek. Do not bother me with such foolishness again. Ez mi? Aha. Jó, na akkor beszélgessünk. Glynal spends his life cherishing old stories, but show him something truly new, and he dismisses it. Tragic. Nem tudom, ez a forgery. First of all, we ignore this fool. Most Fae aren't comfortable with change, and you are certainly something new. I'm afraid that only one person will really be able to help us with the Codex. The High King himself. Mogos király. It will be difficult. His court is in the city of Isa. Very few mortals are permitted in its gardens. I do know one individual who can grant you permission to enter, but you'll have to meet him alone. No. Nearlim is more of a what than a who. You'll understand when you meet him. With any luck, he'll be more favorably disposed to you than he is to me. He's bound to be curious at least. You'll find him in southeast Dalentarth, at Caer Nearlim. Just head towards the giant tree and, well, you'll see. Remek. You'll have to meet him on your own. I'd accompany you, but Nearlim and I have our disagreements. Niralimba kell menni egyedül. Good luck with Nearlim, and ignore anything he says about me. Hoppá. Kulcsot ne tároljatok itt bent, mert ellopják. Ezt jól elmondtam. Például én ellopom, akkor inkább így pontosítok. Hoppá, de itt volt egy sárga, nem ez zöld.
They say the Maid of Windermere wields some new magic. New? How did you get here? Olyan gagyi ez a hang. Na mi a questünk? Warden Bridge az hol van? Ó, persze, akkor még ma ide is el kell jönnünk, mi? Jó, akkor egyelőre... megyünk Agártal, vagy... Nem, van még egy ilyen a Shieldring Keep. Akkor még ide elmegyünk majd gyorsan. Innen gondolom már lehet teleportálni. Itt is van küldetés, öcsém, annyi küldetésünk van. A következő részben majd felveszegetjük ezeket, amit találunk, vagy látunk. Hoztam híreket, nem tudom miről, de... Legalább itt majd veszünk fegyvert, meg ilyeneket, mert nem tudom. Egy nyilat jó lenne venni, vagy íjat, vagy micsodát. Kinek kell adnia, neked? You're welcome in the keep, as long as your honor's intact. Dead? Each and every one? Well, you certainly rose above the call of service. You've earned your pay, and then some. On with you. Remek. Összes küldetés kész van. On your way then. They're likely assembling at Warden's Bridge as we speak. Ja, akkor megyünk Warden Bridge-re. Jó van akkor. Na, akkor szerintem itt lenne a rész vége. Úgyhogy akkor köszönöm, hogy megnéztétek. Megyünk akkor a Warden Bridge-re. De van még egy ilyen. Ja, ez ilyen gagyi. Jól van, megyünk jól vanba és Warden Bridge-re. Jó, akkor köszönöm, hogy megnéztétek ezt a részt is. Innen folytatom legközelebb. És most már fagyasztós a kardom, vagy mi ez? Tőröm, tök jó. Na, köszönöm, hogy megnéztétek, találkozunk legközelebb. Addig is, sziasztok!